Petrus Anna vagyok, Nyíregyházáról csatlakoztam be. Cooper vakvezető kutyussal, akit fekszik éppen az asztal alatt velem, úgyhogy mi ketten készítettük, és ketten is adjuk elő az előadást. Nyíregyházán dolgozom egyrészt a Nyíregyházi Kórházban, a megyei kórházban, másrészt a Fehérbot Alapítványnál jogászként. Már 2007-ben végeztem, tehát már 18 éve űzöm ezt a szakmát, és ugye, a felkérés az arról szólt, hogy, és Gáborral erről beszélgettünk, hogy akkor beszélgessünk arról, hogy hogyan lehet alkalmazni egy vakvezető kutyát, mik azok a jogi szabályozások, amik egy vakvezető kutya alkalmazását lehetővé teszik számunkra, vagy esetlegesen korlátozzák, mert hát olyanok is vannak, ami azért korlátozza az alkalmazásukat. Ahogy készültünk erre az előadásra, elég sok jogszabályt át kellett hozzá bögyörészni, hogy összeszedjük remélem összes lehetőséget, ami számunkra nyitva áll, illetve azokat, amik korlátoznak minket. De először akkor arról kell ugye beszélni, hogy mik azok a jogszabályok, illetve mi az a jogrendszer, amiben mi élünk, mert azért kezdjük egy kicsit a kályhától. A jogszabályok azok a szabályok, azok az állam vagy a többségi társadalom által megalkotott normarendszer, ami mindenkire kötelező. Ezeket ugye mostanában már ugye írásba foglaljuk, kihirdetik ugye magyar közlönyben vagy más szakközlönyökben, de ezek mindenkire kötelező szabályok. A jogrendszer pedig ezeknek a szabályoknak az összessége. Tudni kell a jogszabályokról, hogy többféle hierarchiát is alkotnak, ugye aláfelé rendeltségi viszonyban, illetve az általános és különös viszonyában is lehet őket megkülönböztetni, illetve alkalmazni. Tudjuk, hogy a legfelsőbb szintű itt Magyarországon, a legfelsőbb szintű törvényünk az az alaptörvény. Ezt követik ugye törvények, a kormányrendeletek, miniszteri rendeletek, és utána jönnek az önkormányzati rendeletek, illetve különböző határozatok, utasítások, amik már nagyon spécik, különböző szervekre, különböző apróbb területekre vonatkoznak. De egy olyan hierarchikus viszonyt is meg tudunk különböztetni, hogy a különleges, speciális jogszabályok felülírják az általános jogszabályokat. Tehát ilyen szempontból is vizsgálnunk kell őket, illetve, ami még nagyon fontos, ugye az Európai Uniónak vagyunk tagjai, tehát vannak olyan Európai Uniós jogszabályok, amik kötelező érvényűek Magyarországon, ezek az Európai Uniós rendeletek, illetve vannak olyan jogszabályok is, az irányelvek, amiket nekünk a saját jogszabályi rendszerünkbe, jogrendszerünkbe implementálni kell, tehát valamilyen szinten, valamilyen módon alkalmazhatóvá kell tenni a mi jogrendszerünkben. Körülbelül ennyit a jogszabályokról, illetve a jogszabályok hierarchiájáról, hogy azért nagyjából értsétek, hogy miről van szó. Ilyen szempontból vizsgáljuk a vakvezető kutya alkalmazásával kapcsolatos szabályokat. Az első, amit meg kell vizsgálnunk ebben a tekintetben, hogy mitől vakvezető kutya egy kutya, vagy mi a vakvezető kutya egyáltalán. Mindenki szerintem már untalanig ismeri a 27/2009-es december 3-án kihirdetett SMM, vagyis Szociális és Munkaügyi Miniszteri Rendeletet. Ez vonatkozik a vakvezető kutyák kiképzésére, illetve alkalmazásának, alkalmazhatóságának rendjére. És az mondja ki először is, hogy mi a segítő kutya, mert ugye a vakvezető kutyák a segítő kutyák csoportjába tartoznak, és ugye a segítő kutya az a fogyatékossággal élő személy közszolgáltatásokhoz való egyenlő esélyű hozzáférését segíti elő, illetve habilitációs, illetve rehabilitációs szerepet tölt be egy fogyatékossággal élő embernél. Ennek az első típusa, amit a jogszabály megemlít, ők a vakvezető kutyák. Ugye a vakvezető kutya, simán kimondja a rendelet, hogy a vakvezető kutya a látássérült személy vezetésére kiképzett kutya. Hát igen, ők a vakvezető kutyák. De hogyha visszatérünk arra, hogy
mi is a segítő kutya, hogy mondja, hogy a közszolgáltatásokhoz való egyenlő esély hozzáférés elősegítésére kiképzett kutya. Tehát itt már elkezdünk belebonyolódni a dolgokba, mert akkor ugye ebben az esetben már is azt kell megnézzük, hogy mi is az, hogy közszolgáltatás. Ugye mindenki hallja is, hogy közszolgáltatás, tehát egy közösségi szolgáltatásról beszélünk, amihez elméletben mindenkinek egyenlő eséllyel hozzá kell férnie. Ezt a fogyatékossággal élők jogairól és esélyegyenlőségének biztosításáról szóló törvény határozza meg. Egy nagyon-nagyon szép felsorolásról beszélünk, egy 5 alpontból álló felsorolásról. Tehát az első ugye az, amikor, hát mondjuk is, hogy közszolgáltatás, tehát állami hivatalok szolgáltatásait vesszük igénybe. Itt közhatalmi szolgáltatásokról is beszélünk. Ilyen például, hogyha elmegyünk egy kormányablakba. Tehát ez például egy közszolgáltatás, hogy mi szeretnénk megcsináltatni a személyinket, ez egy közszolgáltatás. Vagy például az igazságszolgáltatás tevékenységében szolgáltatásait vesszük igénybe, elmegyünk egy bírósághoz, az is, és akkor nekünk esetleg ott van valami peres ügyünk, vagy panasznapon szeretnénk egy beadványt benyújtani, az is egy közszolgáltatás, ezt kutya köteles biztosítani a bíróság. A második, pedig a helyi önkormányzatok, az állami szervek által nyújtott szolgáltatásokról beszélünk. Itt a közfinanszírozott egészségügyi, szociális, kulturális, sport, illetve egyéb szolgáltatásokról van szó. Tehát itt, amire nagyon figyelni kell, az az, hogy ki finanszírozza. Tehát itt az állam által finanszírozott szolgáltatásokról beszélünk. Tehát, hogyha az állam által fenntartott intézménynek, például egy kórháznak van például fizetős betegellátási szolgáltatása, és ugye én azért fizetek, megvan egy árlistám, az már nem közfinanszírozott szolgáltatás. Illetve, hogyha azt nézem, akkor az már nem közszolgáltatás. A következő, az, amit elkezdtem mondani, a helyi önkormányzatok által nyújtott hatósági és egyéb szolgáltatások, illetve az állam által finanszírozott egészségügyi, szociális, kulturális, művelődési, sport, illetve egyéb szolgáltatások. És ugyanígy a nemzetiségi önkormányzatok által nyújtott szolgáltatások, illetve az egyház által nyújtott, államinak finanszírozott ugyanilyen egészségügyi, szociális, kulturális, média, ezt kihagytam az előbb, média szolgáltatások, sport szolgáltatások ide tartoznak, illetve az ügyfélszolgálat, tehát hogyha én be akarok menni egy MDM-hez ügyfélszolgálati térbe, én ügyet akarok ott intézni, ugye az is közszolgáltatásnak minősül. Illetve van még egy másik, amit még én is gondolkodom, hogy ez mi lehet, tehát nekem is még megfoghatatlan, amikor egy engedélyköteles szolgáltatást nyújtanak, és egy település vagy település rész közellátását elősegítő szolgáltatásról beszélünk, tehát nem tudom, hogy mi az, ami nem tartozik az előzőekbe bele, de ebbe igen. Hát ezen azóta gondolkodom, amióta készítettük ezt az előadást. Tehát eléggé sokrétűnek tűnnek ezek a közszolgáltatások, hogyha így belegondoltok. Tehát ezeknek az igénybevételében segítenek a vakvezető kutyák. Ez így hirtelen egy kicsikét szerintem sok volt, és eléggé tömény, de ennél többet is mond nekünk a 27/2009-es rendeletünk. Tételesen is van benne felsorolás, ami részben megkönnyíti számunkra, hogy hova is vihetjük be ezeket a kutyákat. Például ugye a közforgalmú tömegközlekedési eszközökre, ilyen ugye az autóbuszok, ugye a menetrend szerinti autóbuszok, amire az adott államnak, tehát az államnak vagy az önkormányzatnak közszolgáltatási szerződése van. Tehát így lehet igazából tömören egyszerűen megfogalmazni, hogy mik ezek a közforgalmú tömegközlekedési eszközök. Közszolgáltatási szerződés van rájuk, ugye menetrend is van, menetrend szerint működnek, fölmehetünk rá akárhányan, tehát amennyien fölférünk. Ezek azok az eszközök, amire fölvihetjük a kutyánkat.
Ami a következő, ugye például a közterületekre. Hát mik azok a közterületek, mert mindenki szokott ezen gondolkodni, hogy mi az a közterület. Erre is elég érdekes definíciót ad a magyar építészetről szóló törvény. Azt mondja, hogy a közterület az a terület, ami állami vagy önkormányzati, és közterületként van megjelölve az ingatlan nyilvántartásban. Na, ez olyan nagyon szépen hangzik. Szoktak is ebből gondok lenni, én úgy gondolom sokaknál, nálunk is volt itt Nyíregyházán, hogy azt hittük valamiről, hogy közterület, levéltjük a kutyákat ott sétálni, játszani, és közben kiderült, hogy hoppá, ez nem közterület. Tehát ennek is, hát, hogyha esetleg kérdéses, akkor ugye az ingatlan nyilvántartásnál lehet utána nézni, földhivataloknál, illetve lehet, hogy most már majd az elektronikus ingatlan nyilvántartásban is, vagy pedig ugye az önkormányzatoknál lehet ezt megkérdezni. És hogyha azt nézzük, hogy akkor mi az a magánterület, akkor minden olyan terület, ami nem közterület. Tehát már kizárásos alapon akkor így tudjuk ledefiniálni azt, hogy magánterület. Ugye egészségügyi intézménybe is ugye be lehet vinni a kutyust, de mi az az egészségügyi intézmény? Itt is azt kell figyeljük, hogy az állam által finanszírozott intézménynek kell lennie. Itt a rendelőintézetek, a járó és fekvőbeteg szakellátást nyújtó intézetek, tehát igazából a kórházakat mondhatjuk, a mentőszolgálat, illetve régen ANTS-nek hívtuk őket, az ő intézeteik, hogyha nyújtanak egészségügyi szolgáltatást, állam által finanszírozott egészségügyi szolgáltatást. Az oktatási intézményekbe be lehet vinni, vagy most már úgy hívjuk őket, hogy köznevelési, közoktatási intézmények. Ilyenek például az óvoda, az iskola, az általános iskola, a gimnázium, a szakgimnázium, illetve a köznevelési törvény elég sok fajtáját felsorolja, típusát felsorolja a köznevelési, közoktatási intézményeknek. A következő a közművelődési intézmények, mert ez érdekes volt megkeresni ennek a definíciót, mert sehol nem lehetett kifejezetten erre találni, de közben sikerült a típusai alapján meg beazonosítani, ilyenek például a művelődési ház, a művelődési központ, az ifjúsági ház, tehát ezek azok a területek, ez a közművelődéssel kapcsolatosan, ami kifejezetten meg van említve, de például be lehet vinni állatkertbe a kutyusokat, hát mi próbáltuk, de az oposszumnál megakadtunk annó, bementünk érzékenyíteni, de azt mondtuk, hogy jó, akkor szerintem mi itt letáborozunk, és akkor itt maradunk. Tudni kell, hogy az állatkertbe a jogszabály szerint csak ugye pórázzal vihetjük be a segítőkutyát, de hogyha azt mondja az állatkertnek a szabályzata, hogy ide nem hozható be a segítőkutya, akkor a segítőkutyát el kell helyeznünk egy erre a célra az állatkert által kialakított helyiségben, ugye, ahol ők tudják folyamatosan felügyelni a kutyát. Bevihetjük fürdő területére, közfürdő területére a kutyát. Fontos itt kettő dolgot megkülönböztetnünk, tehát a területére bevihetjük a kutyát, viszont abban a részben, hogy a tulajdonképpeni fürdő létesítmény van, tehát ahol mi pancsolunk, oda már nem vihetjük be. Tehát ezt is, hát nem tudom, hogy oldják meg, mások gőzöm nincs róla, a jogszabály szerint ezt így kell alkalmazni. Majd gondolkodom, hogy mi van még ilyen, ami fontos. Egészségkulturális, ugye a szociális gyermekjólét és gyermekvédelmi intézményekbe is be lehet vinni. Például az ilyen szociális és gyermekjóléti központokba, a gyermekjóléti szolgálatokhoz. Ezekbe a területek, például a gyámhivatal, ide is be lehet vinni a kutyusunkat. Ami gondolkodom, tehát körülbelül ezek azok a felsorolások, ahová be lehet vinni a kutyákat. Hova, tehát mi van igen? Kereskedelem még. Jó, tényleg, bocsánat. Így van, kereskedelem, az kimaradt, illetve a szálláshelyek. Bocsánat. Igen, a kereskedelmi területek, boltok,
írja, hogy például ide tartoznak a vendéglátó egységek is, oda is be lehet vinni a kutyusokat, bevihetjük őket bevásárlóközpontba, piacokra, vásárokra, ezekre a helyekre is be lehet vinni őket. Kihagytam még valamit, Gábor? Én nem emlékszem másra. Nem. Köszi. És mi van akkor, hogyha beviszem a kutyámat, van arra lehetőségük a fenntartóknak, üzemeltetőknek, hogy ők már pedig azt mondják, hogy köszönjük szépen, tessék innen kifáradni a kutyával együtt. Erre is ad egy jogszabályi lehetőséget a rendelet, egyetlen egy lehetőség van a fenntartónak, üzemeltetőnek ebben az esetben, hogyha a kutya mások testi épségét veszélyezteti. Hát én nem hiszem, hogy amúgy van ilyen, nem tudom. Azért a vakvezető kutyák egy gyönyörűen kiképzett és engedelmes kutyusok, tehát, de gondolom ezt muszáj volt beletenni a rendeletbe. Tehát ebben az esetben mondhatják azt nekünk, hogy köszönjük szépen az itt létet, szíveskedj el kifáradni. De vannak olyan esetek, amikor nem is vihetjük be a kutyusokat. Tehát ezek az esetek például, amikor magánterületről beszélünk, tehát magánterületen történik az a szolgáltatásnyújtás. Ezért mondtam nektek azt, hogy minden olyan terület magánterület, ami nem közterület. Például cégeknek a területei magánterületek, vagy alapítványoknak, egyesületeknek a területei, azok magánterületek. Ebben az esetben ugye nagyon fontos előbb megkérdeznünk, hogy egyáltalán bemehetünk-e a kutyussal ezekre a területekre. Vannak olyan közlekedési eszközök, amiknél nem vihetjük automatikusan a kutyát. Ilyenek például a taxik. Nekem is volt már ebből problémám, és annak idején be is írtam a csoportba, hogy nem vihetem én a kutyámat, és miért kell itt nekem a taxitársasággal összevesznem, meg minden ilyesmiket csinálnom. Hát oda se vihetem, mert ugye ők döntik el azt, hogy tehát vihetem-e a kutyámat, szállítják-e a kutyámat, vagy nem. Mert ugye itt egy cégről van szó, és ráadásul ezek a gépjárművek, amikkel ők közlekednek, ugye magántulajdonban vannak, tehát ők döntik el, illetve az egyes sofőrök döntik el, hogy ők ezt mennyire preferálják. Itt Nyíregyházan elmondanám, hogy annyira nem, eddig Pesten nem volt ezzel gondom, hála jó Istennek. Illetve vannak olyan buszok, illetve ilyen több ember szállító eszközök, amire nem vihetjük fel a kutyát csak úgy. Tehát például, hogyha kirándulni megyünk egy csapattal, egy kibérelt busszal, ott is azért meg kell kérdezni előtte, hogy hello, alkalmazhatom én, ezért behozhatom én a kutyámat. Lehet, hogy azt mondják, hogy igen, persze, de lehet, hogy azt fogják mondani, hogy hát figyelj, nálunk ezt a szabályzat tiltja, vagy azt fogja mondani, hogy hát tőlem aztán hozzad, de hát olyan kicsik a helyek, hogy nem tudom, hogy hova rakod a kutyádat. Nekem már volt ilyen sajnos, úgyhogy ezért maradtunk itthon, tehát itt is ők fogják eldönteni. Vannak olyan kulturális intézmények is, amik magánterületnek, magánkurtás intézménynek minősülnek. Vannak ilyen galériák, például annak idején a Monet kiállításon voltam fönt, igaz, akkor nem hoztam magammal a Coopert, de oda sem biztos, hogy bevihettem volna, mert a végén kiderült, hogy ez egy magánkiállító, és hát ugye még például nekem sem biztosítottak semmit, nem, hogy még a kutyámat be tudtam volna esetleg vinni, de ilyenek például a magánkoncerttermek, ugye itt a magángalériák, hangversenytermek ide tartoznak, de meg kell kérdezni ugyanúgy például az edzőtermeknek a tulajdonosait, üzemeltetőit is, hogy oda bevihetjük el a kutyát, vagy sem. Ilyen esetek lehetnek például a magánkórházak, vagy magánklinikák, ugye ezeknek is a nevükben már benne van, hogy magán, tehát nem kapnak közfinanszírozást, ugye akkor ők döntenek arról, hogy oda bemehetek-e én a kutyával, vagy nem. Ez is egy érdekes dolog. Itt is azért érdemes előtte megkérdezni a fenntartót, hogy mit is lehet itt csinálni. Általában szerintem azért szokták engedni, mondjuk itt a kórházaknál szokott, de igen, a kórházakról nem beszélhetünk, ugye, hogy hova nem vihető be a kutya, ez kimaradt. És hogy
hova nem vihető ugye be még, hogy a közfinanszírozott ellátásról beszélünk, és erről valaki írt is a csoportba, hogy írt három dolgot, hogy hova nem vihető be, ugye kórházon belül, és teljesen jól írta, ugye azokra a helyekre, ami a nyilvánosság számára zárva van. Tehát ahova én sem mehetek be például, hogyha én magánemberként bemegyek, ilyen például, hogy írtátok a műtők, az anesztéziológiai és intenzív terápiás osztály, a fertőző osztály, ugye az újszülött osztály, például ilyen a röntgen, vagy a radiológiai osztály, ugye a CT, MR berendezések vannak, vagy például a labor helyiség is, ugye ilyen, ahol azért, hogyha bevinnénk egy kutyát, lehet, hogy valamilyen szennyeződést kapnának ezek a minták, és hát ugye ezeknek megvan az indoka, hogy oda miért nem vihetem be a kutyát. De alapjában ugye a járó és fekvőbeteg létesítményekbe, ugye a szakrendelésekbe, illetve a fekvőbeteg ellátást nyújtó részlegekre be lehet vinni a kutyusokat. De hogy még hova nem vihetjük be, különböző magánkertekbe, parkokba. Itt is el fogja dönteni a tulajdonos, hogy én oda bevihetem a kutyámat, vagy nem. Lehet, hogy azt fogja mondani, hogy bocs, de itt olyan növények vannak, ami eszeveszetten drága, hogyha valami baj történik velük, oké, behozhatod a kutyát, de akkor fizest ki. Lehet, hogy jobban jársz, hogyha nem hozod be, inkább akkor nem. Ilyennel én még nem találkoztam, de valószínűleg ilyenek is vannak. Ugye beszéltünk itt a közlekedési eszközökről, például a hajók is ilyenek, ide is ugye engedélyt kell kérni, hogy fölvéssük a kutyát, hogyha egy magánhajóról beszélünk. Ami még fontos, és külön jogszabályt tartalmazta, ugye a közfürdőkről már beszéltünk, a strandok. Itt a természetes vizeknél lévő strandokról beszélünk. A természetes vizek védelméről szóló jogszabály azt mondja nekünk, hogy a strand területére bevihetem a kutyát, de csak a területére. Ugye azt nem írja, hogy bele is csobbanhat a kutya a vízbe, és akkor úszhat is ez a vakvezető kutyus. Tehát ott el lehet velem, keresek neki egy árnyékos helyet, elpihengethet velem, viszont hogy én úsztatni akarom a kutyámat, akkor keresnem kell egy kutyás strandot, ugye, ahol minden nehézség, illetve minden rosszalás nélkül beengedhetem a kutyámat a vízbe. Amit még találtam, és érdekes lehet, hogyha kirándulni akarunk a kutyával, és esetleg olyan helyre mennénk, ahol vadászterület van-e valamelyik vadásztársaságnak, hát eleve ugye alapból ugye vigyázni kell egy kirándulásnál a kutyára, de van egy ilyen szabálya a vadgazdálkodásról szóló törvénynek, hogy abban az esetben, hogyha a vad károsodására, illetve veszélyeztetésével járó kutyatámadás történik, ugye akkor elvileg ki lehet lőni, illetve be lehet fogni a kutyát. Ezt a rendelkezést ettől kivételt tesz ez a törvény akkor, hogyha ugye segítőkutyáról, rendőrkutyáról, illetve más ilyen munkakutyáról beszélünk, hogyha ezt a kutyát szabályszerűen alkalmazzák, például ugye nálunk például rajta lenne az ő hámja, és akkor mi úgy mennénk ezzel a vakvezető kutyával. Én körülbelül, nem tudom, nagyon elhadartam valószínű, és nem tudom, hogy eléggé sűrű volt ez a jogszabályi felsorolás. Nem tudom, Gábor, térjünk-e ki esetleg valamire részletesebben? Igen, én javaslom, hogy vizsgáljuk meg a vonatokat, azon belül is a keskeny nyomtávú sínen közlekedő vonatokat, hogy az ugyanolyan vonatnak számít-e, mint amit megszoktunk a MÁV járatainál például. Hát a keskeny nyomtávú síneken közlekedők, itt a turista vonatokra gondolom ezekre a kis erdei vasút, ilyesmikre gondolsz. Itt is azt kell megnézzük, hogy ezek a vonatok, ezek állami vagy magánkézben, tehát közfinanszírozottak, vagy esetleg magánkézben vannak ezek a vonatok, mert hogyha magán társaság üzemelteti őket, akkor itt is engedélyt kell arra kérni, hogy a kutyát fölvihessük.
ezekre a vonatokra. Oké, a hajóknál megkülönböztethetjük. Nem tudom, hogy igen. Ugye itt elég sok probléma volt, keresgéltem jogeseteket, miközben készültem, és láttam, hogy elég sok helyen volt probléma annak idején, nekem is volt problémám például a gyógyszertárakkal. Ugye nagyon sok helyen nem akarják beengedni a kutyát a gyógyszertárba, mert hogy oda minek a kutya, majd ők kiszolgálnak, kihozzák, ami nekünk kell. Ők ezt mondják, nekem is volt ezzel problémám, de tudni kell, hogy a gyógyszertárakba is kutyakötelesek beengedni a kutyákat, ugyanis ők is kapnak állami finanszírozást. Tehát minden továbbiak nélkül be kell, hogy engedjék a kutyákat a gyógyszertárakba. Itt annak idején az Egyenlő Bánásmód Hatóságnak, illetve az Alapvető Jogok Biztosan Hivatalának is voltak erre jogesetei, amikor nem engedtek be kutyákat, vagy csak a kiszolgáló ablaknál, a külső kiszolgáló ablaknál akarták kiszolgálni a látássérültet, aki vakvezető kutyával közlekedett, és ezért ők kaptak is ennyit annak idején. Voltak ilyen problémák cukrászdáknál, éttermeknél, kávézóknál, elég sok, tehát amikor én így rákerestem az Alapvető Jogok Biztosan Hivatalánál arra, hogy vakvezető kutya, és kerestem itt a jogeseteket, akkor főleg ilyen szolgáltatásokat hozott ki, ami étterem, gyorsétterem, gyógyszertár, pékség, mi volt még, talán cukrászda volt ilyen, tehát ezeken a helyeken, úgy, ahogy Gábor is mondta, ezek üzletnek minősülnek, ide is kutyakötelesek beengedni a kutyát. És hogy miért mondjuk azt, hogy beengedni, ez még, vagy bevinni a kutyát, ez azért fontos, mert ugye a kutya nem önállóan közlekedik, hanem a jogszabály is azt mondja, hogy a közszolgáltatásokhoz való egyenlő esélyű hozzáférés érdekében mi, mint látássérült személyek, bevihetjük magunkkal a kutyát. Nem tudom, hogy meddig beszéltem, hogy van esetleg még valami, amit kihagytam. Nem tudom, kérdezhetek? Szerintem igen, hogyha... Jó, csak még a közlekedéshez. Tudom, hogy ritka, de repülő közlekedésnél mi a helyzet? Elmondom, hogy az én tapasztalatom az, hogy igen, be kell jelölni a neten a speciális helyzetet, és ott vannak lehetőségek, hogy kijelölni a vakot is, meg a vakvezető kutyát is, és ilyen alkalommal adnak egy asszisztenst, aki elvisz a ajtót a kapuig, de leginkább az érdekes, hogy a repülőgépen hogy van a biztosítása a kutyának, mármint a fizikai biztosítása, és azt mondja a törvény, hogy olyan biztonsági rendszer kell a kutyára, amelyik nem veszélyezteti az utasokat. Tehát, hogyha turbulencia van, vagy leszállás, vagy felszállás, és mondjuk egy kutya fölrepül a tetőre, és ráesne az emberekre, az nem lenne jó. Valamint az első sorba kell ülni, ahol nagyobb a hely, és a kutya a padlón feküdhet. Na most annyi van, most eddig nem volt, a Vidzerrel repültem a paklival párszor, és ott nem kimáltak semmit, csak a hámot, és feküdt a kutya. De most a Ryanair-rel megyek, és itt az van, hogy egy speciális védőhámot kell a kutyára adni, és ezt egy olyan adapterrel kell használni, amelyik a biztonsági övhez, vagy pedig a biztonsági öv becsatlakozásához köthető. Tehát a kutya nem nagyon repülhet túl messzire, mert ugye ez viszonylag rövid ez a szár, és hát, hogy ezt írja elő a rendszer. Most az én kérdésem az, lehet, hogy ez nem jogi kérdés, de hogy hallottatok-e arról, hogy milyen, nem, kérdés az, hogy a kutyának a hámja, tehát mi használunk, ez a K9-es hám, ez alkalmas-e biztonsági hámnak? Ennyi. Én annyit tudok ehhez jogilag hozzátenni, hogy itt alkalmaznunk kell, hogy az állatvédelemről szóló törvényt, ami ugye azt mondja, hogy egy kutya szállításakor biztosítani kell, ugye hogy ő is biztonságban legyen, tehát ez mindenféleképpen alkalmazandó erre az esetre is. És mivel magánlégitársaságokról beszélünk, tehát nekik biztos, hogy megvannak azok a
belső szabályozók, amiket alkalmazni kell ugye ilyenkor egy vakvezető kutyánál, vagy egy magánál egy kutyánál, de szerintem lehet, hogy vannak spéci esetek, hogy amikor vakvezető kutyáról beszélünk, hát akkor a vízernél ezek szerint csak ennyi van, hogy akkor ott feküdjön a kutya hámban, de más légitársaságoknál lehet más spécibb előírás is. Nem tudom, hogy Gábor, te vagy Momó tudtok erről valami? Gábor írt nekem erről, de főleg a autós közlekedésről, és a repülővállalatról, mert például a boxban nem lehet tenni, mert mindegy, megy boxal repül, vagy anélkül. A K9, Julius K9 az úgy adta el nekünk annak idején ezeket a hámokat, hogy ezeknek a biztonsági előírásoknak megfelel, tehát úgy vannak rögzítve a hevederek rajta, magához a törsteszhez, ami így kikönnyíti a kutyát is, hogy ezzel be lehet csatolni őt. És van az a fémkarika a hámon, tehát nem a hámfogón, hanem a karikára kell csatolni. Így van, tehát nem a hámfogóra, nagyon jó, hogy István mondja, hanem van előle egy biztonsági karabiner, ami egyébként szolgál a katonaságnál is egyébként egy ilyen részre, ahol ők becsatolják, meg még plusz hevedereket tesznek alá, mert ott így emelgetik is a kutyát, mi nekünk nem kell, de hogy az a lényeg, hogy a Julius K9 ezt engedélyezik. Pille Szilvi fölvette a... Igen, sziasztok, Pille Szilvia vagyok. Azért én is repültem egy párszor a Romlival is, meg Zafirral is, és a Vízernél tulajdonképpen az van, hogy volt, amikor használtam, tehát vittem egy plusz biztonsági övet, amit becsatoltam ugye az üléshez, és úgy volt, és mellettem feküdt az első sorban. A Ryanairrel meg úgy mentem, hogy valahová hátulra tettek, hárman voltunk, tehát nem is tudtam volna az Zafirt vagy a kutyát hová rögzíteni, a lábamnál ott volt, de szóval igazából hiába van valami jogszabály, lehet, hogy nem is úgy ültetnek téged, hogy az jó legyen és kényelmes legyen a kutyával. Tehát, hogy így. Na most alapértelmezetten hát így ennyit. Köszönjük szépen. A Ryanair az ilyen szempontból, hogy mondjam, lazább, de keményebb. Tehát itt az a probléma, hogy nem engednek felszállni, hogyha ezeknek nem felelsz meg. Tehát itt az egy dolog, hogy nem enged fel, de amikor meg fönt vagy, valahová lehet, hogy hátsó sorba tesznek be téged, és nem is tudod alkalmazni, és oda csatolni, mert egyszerűen ott leszel, tehát tele lesz a sorod, és nem adja meg a lehetőséget, hogy te azt használd. Ez nagyon érdekes dolog, ugye mindig a légitársaságnak a saját személyszállítási üzletszabályzata határozza meg, hogy fogják elhelyezni a repülőgépen a vakvezető kutyával közlekedő utast. Tehát ugyanúgy, és bejelölöd a Ryanairnél is, de ez nem veszi figyelembe. Azt nem tudom, hogy gyakorlatban hogy veszik figyelembe, vagy hogy nem, de alapértelmezetten tulajdonképpen business classra teszik akkor is a vakvezető kutyás utast, hogyha nem oda vásárolt jegyet, mert ott van akkor a lábtér, hogy a kutyát le lehessen fektetni. Ugye azt mondtad, Szív, hogy melletted feküdt a kutya, ezt úgy kell értelmezni, hogy melletted, de padlón fekszik a kutya, így van, nem melletted az ülésen. És amiről mondtál, ez a biztonsági öv adapter valóban a biztonsági öv csatlakozója és az ülésnél levő becsatlakozók közé kell becsatolni, ezen van egy karabiner, és azt a karabinert kell rácsatolni a hámon levő D-gyűrűre, ezt úgy hívják, hogy D-gyűrű, ami így ott van a gerinc vonalába tulajdonképpen egy nagyobb fémkarika, ahhoz kell hozzácsatolni, és ahogy Momo elmondta, ez a hám, ez megfelel a biztonsági előírásoknak, tehát nem kell külön hámot venni, mert ez alkalmas erre a célra, úgyhogy ez így működik. Hogy a gyakorlatban hogy fog megvalósulni, ugye még azt kell tudni, hogy a fogyatékossággal élő utast, így a vakvezető kutyával közlekedőt is általában alapértelmezetten elsőként szállítják be, és utolsóként szállítják ki a repülőgépből, de ezt nem mindig tartják be, tehát én már beszéltem más
kutyás taggal is, aki elmondta, hogy ez nem mindig van így, ez légitársaságonként változhat, hogy ő is ugye utazik a kutyusával gyakrabban, repülőgépen és légitársaság függő, hogy ezt hogy hajtják végre. Mindig a légitársasággal érdemes ezt egyeztetni, ezeket a dolgokat már csak azért is, hogyha az utazás időtartamát figyelembe vesszük, meg nem csak az utazás, Bizony. hanem amíg felszállási engedélyt kap a Így van. repülőgép, meg leszállásit, hogy mennyit tartózkodik a gépen a kutya, hogy előtte mikor és hova tudjuk elvinni, hogy elvégezze a dolgát. Ez is egy Pontosan. fontos dolog, ugye ismerve a saját kutyánkat, illetve ilyenkor úgy kell általában felkészülni, hogy bár ugye ez az időjárás függvénye, és hogyha nagy forróság van, azért nem szomjaztathatjuk a kutyánkat, de hogy az etetést és az ittatást is érdemes úgy módosítani ilyenkor, hogy lehetőleg minél kevésbé okozzon gondot az, hogy a kutya a szükségleteit szeretné elvégezni abban az időpontban, amíg Amikor nem tart tudjuk. az utazás. Igen, Így van. amíg tart az utazás. Na most ugye, valóban én Istvánnak küldtem egy válaszlevelet, nekem nem volt világos, hogy repülőgépes utazásra vonatkozik, ezért az autós szállítással kapcsolatban válaszoltam, de így van, tehát ezt az adaptert, ezt nem tudom, hogy a légitársaság biztosítja-e például ebben Nem, az ezt esetben. neked kell. Ezt neked kell. Szerintem ezt lehet venni az ilyen kutyaboltokban. Így van, ilyen kutyaboltokban lehet kutyabiztonsági venni. hívjuk. Így van, Ez így van. ugyanaz lehet, mint az autóknál, mert én utaztam Szerintem az. repülőgépen, és Így nagyjából van, úgy így van, néz így ki a van, így van. biztonsági öv csatja, mint az autóknál. Tehát Így én van, azt így van, lehet, így van. lehet, hogy ez ott illeszkedik. Illeszkedik teljesen jól. Teljesen jól, mert én használtam már, tehát hogy Simán tudtok venni, hogyha bementek egy ilyen kutyaboltba, azt mondják, Így van. hogy kutyabiztonsági övet kértek, vagy a Így van. Fresh Shopba, vagy akárhol, vagy lehet, hogy lehet rendelni és ilyet. lehet. És akkor tudnak ilyet adni. Igen. De ott van egy külön csatlakozó a kutyahámnak, mert én azt nem láttam. Egy ilyen karabiner. Van rajta egy kis karabiner. Mint a pórázó, Azt rá vagy tudod olyan. csatolni Mint a mint ami pórázó pórázó karabiner. van. Azt rá tudod csatolni a karikára. Így van. A karikára. A És karikát akkor azt tudom, de hogy a ülésnél. az Nem. ülésnél meg, mint Nem. az öv. Tehát úgy Hát kell, szerintem külön nincs úgy, hogy külön a vakvezető kutyának, Nincs. hanem akkor valószínűleg egy másik ülésnél annak a... Így van, a másik, a csatlakat melletted lévő helyére. ülésnek az öv csatlakozójába tudod Igen. belecsatolni. így van. Tehát akkor ez- valószínűleg melletted nem fog ülni senki. Így van, tehát és akkor elméletileg tudják ezt úgy megtalálni. kell nekik biztosítani a helyet, hogy a kutya, tehát általában úgy van, hogy a látássérült ül az ablak mellett. De hogyha vakvezető kutyával közlekedsz, legalábbis a Vízernél mindig így volt, hogy akkor az ablak mellett feküdt az afír az ülés előtt, én akkor ahhoz az üléshez csatoltam az övét, én akkor mellette ültem, és kívül ült a látósegítő. Tehát ezt úgy kell elképzelni, István, hogy veszel egy darab biztonsági övet, külön a kutyának, aminek az egyik vége olyan, mint az autóban az a fém, amit bedugunk a lyukba, a Így másik van. vége meg egy lyuk. És ezt kell beilleszteni az ülésen levő lyuk és a biztonsági öv fém csatlakozója közé, és ezen a darab biztonsági övön van egy olyan karabiner, mint a pórázon, és azt kell hozzácsatolni a hámon levő dégyűrűhöz, így van, vagy karikához, és akkor ugye a Biztosítottad a öv az kutyát. mindig egy kicsit húzza tulajdonképpen ezt a dolgot, ugyanúgy, mint az embernél, de a kutyának a súlya ezt ellensúlyozza, tehát nem fogja ez a kutyát igazán Így van. zavarni, hogy van az a kis húzó Így érzés, van, mert így van. nem 80 kilóval húzza, hanem csak mit tudom én 5-tel, és ugye akkor aktiválódik maga a biztonsági övnek a mechanizmusa, amikor hirtelen rántás van. Annyira figyeljetek, hogy ilyen biztonsági ötvet vesztek, ugye, hogy többféle súlyra vannak, tehát akkor olyat kell venni, ami a kutya súlyának megfelelő. Így van. Igen. Köszönöm szépen. Nincs mit. Nem? A keskeny nyomtávú vasutakról már beszéltünk, és a szálláshelyeket egy kicsit szerintem még vesézzük ki, hogy mik minősülnek szálláshelynek, tehát milyen turisztikai létesítmények, amikre azt mondhatjuk, hogy szálláshely, és ugye oda is bevihetjük a vakvezető kutyánkat, illetve tartózkodhatunk velük ott. Hú, ennek is egy nagyon szép definíciója van, de én ezt most így fejből nem fogom tudni elmondani Nem baj. nektek.
felsorolás szinten, hogy nagyjából milyen létesítmények, tehát ugye szállodák, Szálloda. Tehát igen, így van, a kempingek, szállodák, az apartmanok, panziók, ezek minősülnek, illetve minden ilyen létesítmény, ilyen célból létrehozott, vagy üzemeltetett, vagy bérelt létesítmény, ahol ugye szálláshely szolgáltatást nyújtanak. Így van, és még ide tartoznak a szállodahajók is. Tehát a szállodahajóra oda kötelesek beengedni a kutyánkat, bár én nem tudom azt elképzelni, hogy lehet megoldani egy szállodahajón, hogy a kutyánk elvégezze a dolgát, mert ugye a kikötés, az nem tudom, hogy nem fognak azért külön kikötni, hogy a kutyánkat elvihessük a dolgát végezni, és nem tudom, hogy van-e erre rendszeresített hely. Én biztos nem vinném a kutyámat szállodahajóra, de oda kötelesek beengedni, tehát a szolgáltatást igénybe vehetjük vakvezető kutyával is. Így van, igénybe vehetjük ezeken a helyeken ugye a szolgáltatást, ami itt fontos, hogy oké, igénybe vehetjük, de itt is ugye lehetnek különböző kikötések. Azt mondhatják, hogy jó, jöhet vakvezető kutyával, de nem fogunk neked full extrás szobát adni mondjuk, hanem egy olyan kutyát, szobát, ahol amúgy is kutyás szoba. Tehát ami amúgy is kutyás szoba, egy kicsikét nem annyira puccos, egy kicsikét már látszik rajta, hogy itt kutyák laknak, lehet ilyen lehetőség, vagy azt fogják mondani, hogy jó, igénybe veheted, de akkor legyél szíves, és amikor a kutyát, a kis és nagy dolgát akarja végezni, akkor vidd ki a szálloda területéről. Igen. Mert itt nem akarunk mi kakit szedni utánad. Hát, erre is van esetleg ugye precedens, hogy ilyet kérhetnek tőlünk. Tehát különböző szabályokat ők a házi hegyeikben meghatározhatnak ugye arra, hogy alkalmazhatjuk mi ott a kutyánkat. Ezután is érdemes utána érdeklődni amúgy ilyenkor. Így van, még mielőtt a szolgáltatást igénybe vennénk, hogy ne ott szembesüljünk vele, hogy valami nekünk nem tetszik, hanem eleve úgy menjünk oda, hogy már mindent tudunk. Illetve a buszoknál még én szerintem úgy érdemes leegyszerűsíteni, bár a jogszabályokat leegyszerűsíteni nem mindig érdemes, de azért megtesszük, hogy jobban érthető legyen, hogy a turisztikai célú autóbuszoknál nem érvényes az, hogy simán fölvihetjük a kutyánkat, mindig érdemes előzetesen megkérdezni, hogy fölvihetjük-e. Tehát itt akár a Magyarországról külföldre, vagy Magyarországon belül közlekedő turista buszok, ugye, ahogy Anna mondta, akár hogyha az Egyesület egy kiránduláshoz bérel egy autóbuszt, arra nem biztos, hogy alapértelmezen a sofőr föl fogja engedni a kutyát, és hogy ne kelljen ott a helyszínen fölháborodnunk és csalódnunk, ezért érdemes előzetesen egyeztetni, hogy ha vinnénk kutyát, akkor ez működne-e. Ugye erről Anna személyes példát is mondott. Illetve vannak olyan városi egyébként nagyjából menetrend alapján és megállók között közlekedő turisztikai buszok Budapesten, illetve azt hiszem, hogy Miskolcon, talán nem is tudom, Egerbe. Ezek a hop-on, hop-off buszok, amik ilyen kicsit ilyen kabrió emeletes buszok, ahol szintén nem érvényes az, hogy alapértelmezetten felvihetjük a kutyánkat, hiába busz, meg hiába sokan fölférnek rá, amit Anna mondott, meg menetrend szerint közlekedik, de mégis turisztikai célú, tehát nem közösségi közlekedést szolgál, hanem turisztikai célú. Így például ott sem egyértelmű járműveknél, még ugye, ami most nagyon divatos, és a taxik mellett említeném meg, ezek a különböző bérelhető közösségi járművek, ezt mi nem magunk béreljük ki, hanem hogyha valakivel utazunk együtt, és ő bérel egy ilyen elektromos autót, ami nagyon hasonlít a rendszer, mint az elektromos rollereknél, meg a kölcsönözhető városnéző kerékpároknál van, hogy bizonyos pontokon autók le vannak téve, és az bizonyos összegér, bankkártya, stb. Segítségével lehet nyitni, és lehet közlekedni vele a városban. Na most ott is nem alapértelmezett, hogy ott kutyát lehet szállítani, és a segítő kutya sem kivétel ez alól. Úgyhogy itt is mindig meg kell nézni az üzletszabályzatot, ami módosulhat, hogy bevihető-e vakvezető kutya egy ilyen autóba, vagy sem. Tehát ezek még... Igen? Azt tudom tanácsolni, hogy mindig, amikor, tehát nem mit tudom én, egy 23-as vagy 45-ös busszal mentek, vagy esetleg nem helyközi busszal, helyközi tömegközlekedési eszközzel, akkor inkább nézzetek utána. Nehogy utána baj legyen belőle. Egy telefonhívást megér.
Érdekes téma még az, hogy például, hogy hány kutya vihető fel arra a közösségi közlekedésbe közlekedő buszra, amire mondjuk föl szoktunk szállni. Tehát, hogyha mondjuk van egy utógondozási program a kutyasulin, és jönnek az emberek nagyjából egy időpontban sokan, és föl akar szállni mondjuk 5 kutyás egy ilyen csuklós buszra egy időben, akkor azt megteheti-e? Vagy mondhatja a sofőr azt, hogy 2? Így konkrétan nincs lekonkretizálva szerintem, még az üzletszabályzatban sem. Én úgy gondolom, hogy ebben az esetben az állatvédelmi törvényt kell alkalmazni, amikor azt mondja, hogy a kutya szállítását úgy kell megoldani, hogy ugye a kutyának is biztonságos legyen, illetve ugye az embereknek is biztonságos legyen. Tehát szerintem 5 kutyát, hát nem tudom, attól függ ugye, hogy lehet ülésekhez lefektetni. Nem vagyok benne biztos, hogy 5 kutyát föl tudunk vinni egyszerre a tömegközlekedési buszra, vagy eszközre. Hát annyi a szerencsé, hogy például, hogyha autógondozási program vagyunk, hogy ezért Pesten hál' Istennek több busz megy, tehát nem úgy, mint nálunk, hogy óránként megy egy, és akkor csókolom viszontlátásra, tehát nem kell sokat várni a buszok között. Oké, egyébként ez már egy kicsit kitérő arra, hogy a vakvezető kutya szállításával kapcsolatos különböző szituációkban milyen szabályok azok, vagy jogszabályok, amik érvényesek. Ez egy külön téma is lehetne, mert elég bőséges terület ez is, úgyhogy szerintem erre most ne térjünk ki részletesebben. Igazából itt ugye a mai beszélgetésünknek, vagy hát ennek az előadásnak a célja az, hogy több olyan területre is ráirányítsuk a figyelmeteket, ami így a köztudatban nem szerepel, hogy mik azok a lehetőségek, vagy eshetőségek, amikor szembesülhetünk azzal, hogy azt gondolnánk, hogy mi oda bevihetjük a vakvezető kutyánkat, de valójában nem. Például Anna, én megkérdezlek téged, hogy az egyetemen... Bocsánatot kérek, igen? Ha minden igaz, homo vagyok, 1 perc múlva lejár az 1 óra, nekem még nem jelezte, hogy megszakítaná, de ha megszakítaná, akkor vagy próbáljátok meg újra belépni, vagy küldök majd mindenkinek még egy linket, jó? Okay. Csak ennyi. Meglátjuk, hogy megszakad-e. Jó, tehát a nem közfinanszírozott, hanem alapítványi egyetemeknél, ugye oktatási intézmény, de nem közfinanszírozott, hogy ott sem feltétlenül gondolom én, hogy alapértelmezetten bevihető a vakvezető kutya, bár nem tudok olyan esetről, hogy vakvezető kutyás egyetemistát kitiltottak volna. Én sem tudok ilyenről. Szerintem ott sem alapértelmezett, hogy bevihetjük a kutyát. Ezen én is pont ma reggel gondolkodtam, hogy például van olyan, hát általános iskolában gondolkodtam, hát vannak ilyen magániskolák. Egyházi és alapítványi fenntartásúak, igen. Igen, az egyháziba be lehet vinni, mert ugye ő kap állami támogatást. Kap állami támogatást, de vannak ilyen nagyon amik olyan iskolában több milliót fizetnek ugye a szülők, hogy bekerülhessen oda valaki. Ott is azt kell megnézni, hogy mit mond az iskola házi rendje. Oké.